Ott ki vannak, üdvözlök mindenkit a januári ülésünken. A kiküldött anyagban megkaptuk a napirendi pontokat és a január 14-i jegyzőkönyvünket. A jegyzőkönyvhöz kérjem a tanácsos urakat, hogy van-e valakinek hozzászólása. Hogyha nincsen, akkor megkérem, hogy fogadjuk el a jegyzőkönyvet. Ki van mellette, hogy a kiküldött formában átfogadjuk a január 14-i jegyzőkönyvet. Ki van mellette? Tartózkodás, 3 tartózkodás, és ellene nincsen semmi. Asztalos Attila, Cséki Péter és Ráda. Köszönöm szépen. Megkérem szépen a polgármesterurat, hogy mutassa valamit. Kedves képviselőasszony, jelzőasszony, tisztelt képviselők, szeretettel és tisztelettel üdvözlöm Önöket a januári soros tanácsülésünkön, amely egy 8 pontból álló napirend alapján fog zajlani, de mielőtt ezt ismertetném, felhívom a figyelmüket Önöknek, hogy a 2022 őszén lefolytatott számvevőszéki vizsgálat jelentését csatoltuk az anyaghoz, amelyre megállapítja a számvevőszék, hogy a 9 intézkedésből 8-at maradéktalanul teljesítettünk, a 9-et, amely az ivóvíz árával kapcsolatos, még eddig a pillanatig nem teljesítettük, ez a későbbiekben fog sorra kerülni. A napirend a következő pontokból áll. Az első pont keretében javaslom jóváhagyásra az önkormányzati képviselők által a lakosság számára nyújtott kihallgatásoknak az idei programját. A második napirendi pont keretében javaslom, a 2023-as 16-os határozattal a Balogh-városi Kórház számára programot, illetve státusjegyzéket módosítsuk a kórház igénylése szerint. A harmadik napirendi pont keretében javaslom jóváhagyni a tavalyi utolsó negyedév zárszámadását. A negyedik napirendi pont keretében javaslom jóváhagyni a 2023. január 1-től alkalmazandó fizetések listáját és kiszámításait az önkormányzat alkalmazottai számára. Az 5. napirendi pont keretében javaslom módosítani a 2023-as 121-es határozatot, amely a 2024-re érvényes helyi adókat és illetékeket határozta meg. A 6. napirendi pont keretében javaslom meghosszabbítani Balogh-város általános településrendészeti tervét 3 esztendővel. A 7. napirendi pont keretében javaslom, hogy a Balogh-város tulajdonában lévő 28.925-ös számú telekönyvbe bejegyzett parcellát 4 parcellává osszuk fel, illetve a 8. napirendi pont keretében javaslom jóváhagyni az aktualizált költségvetését és az aktualizált műszaki gazdasági mutatói a kórház udvarra feljavítási beruházásnak. Kérem tisztelettel ennek a napirendnek az elfogadását. Köszönöm szépen. Akkor, mivel tudomásul vettük a bemutatót, amit a polgármester kötelesen bemutasson a kultúrpontúrtól, azon belül akkor megkérdezem, hogy a napirendi ponttal egyetértünk-e, ki van mellett, hogy a napirendi pontot elfogadjuk. Egyöntetlen köszönjük szépen. Akkor az egyes napirendi pontot. Köszönöm szépen a szót. Az első napirendi pont keretében javaslom, hogy fogadják el a 2024-es évre alkalmazandó önkormányzati képviselők által nyújtott kihallgató órák programját, amelyet a gyűlés elején mindenki kitöltött, és ennek a menetrendje szerint a időpontot, helyszín gyakoriságot megállapítva a lakosok az önkormányzati képviselőkhez fordulhatnak bármilyen javaslatukkal, panaszokkal. Tisztelettel kérem az elfogadását. Köszönöm szépen. A 3 szakbizottságot kérdezem, hogy tárgyalta a szakbizottságot tárgyalta és elfogadásra. Köszönöm szépen. Tehát a táblázat ki van különben, majd ki fogjuk függeszteni a törvény szerint, ahol kötelesek vagyunk. Kérem, hogy szavazzunk róla. Ki van mellette, hogy a napirendi pontot az előterjesztett formában elfogadjuk. Egyébként köszönöm szépen, tartózkodás nincsen. Kettős napirendi pontot polgármester. A második napirendi pont keretében javaslom megmódosítani a 2023-ban elfogadott 16-os határozatot, amely a Balogh-városi Kórház organogramjára és státusjegyzékére vonatkozik, a következő 7 pontban. Az első pontban a kórház javaslatára javaslom én is, hogy a belgyógyászati osztályról a minőségmenedzsment irodába egy főasszisztens
ebben a pillanatban be nem töltött posztját helyezzük át. A második pont keretében javaslom, hogy ennek a minőségbiztosítási irodának a keretében hozzunk létre egy olyan egészségügyi asszisztens posztot, amely dietetikus foglalkozással és főiskolai végzettséggel foglalható el, ami szükséges a kórház működés engedélyének a megszerzéséhez. A harmadik pont keretében javaslom, hogy a belgyógyászati osztályon lévő poszticiális tanulmányokkal elfoglalható asszisztensi állást változtassuk át egy felsőfokú tanulmányokkal elfoglalható asszisztensi állássá, amelyet a szülészeti nőgyógyászat osztály keretében helyezünk át. Negyedik, ötödik pont keretében javaslom, hogy a belgyógyászati osztályról két ebben a pillanatban be nem töltött ápolói állást költöztessünk át a szülészeti nőgyógyászat osztályra. A hatodik pont keretében javaslom, hogy a laboratóriumban dolgozó szakorvos beosztást változtassuk át főorvossá. A hetedik napirendi pont keretében pedig javaslom, hogy a sürgősségi rendelőben, a felügyeleti osztályon hozzunk létre egy szakorvos posztot ezzel a specializálással, tehát sürgősségi eseteket ellátó orvosposzttal. Kérem tisztelettel ennek az elfogadását. Köszönöm szépen. A Harma szakbizottságot kérdezem, tárgyaltak? A szakbizottságban megtárgyaltuk és elfogadásra javasoljuk. Köszönöm szépen. A napirendi ponttal kapcsolatban valakinek kérdése, hozzászólása, hogyha van. Most jelzem, hogy meghívtam Máca Gabrielát, a kórház menedzserasszonyát. Bármilyen kérdés van ezzel kapcsolatosan, ő közvetlenül tud erre felelni. Hát csak lehetne akkor még egyszer említett az elmúlt időszakban egyszerűen kérdeztem, hogy a kórházban a hétvégén nincs áttakarító szolgálat. A helyzet az, hogy a takarító szolgálat az 8 órás munkaidőben történik, tehát napi 8 órás munkaidőben történik. A napi 8 órás munkaidőben történő esetekben a hétvégi munkát azt vagy ki kell fizetni, vagy ki kellene adni szabadnapba, ezért a törvény mivel tiltja, hogy fizessünk 20 órákat, ezért csak a hétköznapokon elvégzett takarítói munkát tudjuk fizetni. Ezen kívül az ápolóknak, a kórházon belül nem, tehát hangsúlyozom, nem az asszisztenseknek, hanem az ápolóknak a munkaköri leírásában benne van a takarítás, és ők nem 8 órás munkaidővel dolgoznak, hanem úgynevezett egy túrában, ami szerint 12 óra és utána 24 óra szabad, és ezek az ápolók végzik hétvégén a takarítást, tehát asszisztensek semmilyenképpen nem nincs is benne a munkaköri leírásokban, és nincsenek is erre behatolmazva, hogy ezt csinálják. Ezen kívül takarítói állásunk mind be van töltve, amennyi a státusjegyzékben és a szerkezeti felépítésben szerepel, az összes takarítói állásunk be van töltve. Azt szeretném még ezzel kapcsolatban elmondani, hogy ez a normatíva, ami meghatározza azt, hogy hány állásunk lehet nekünk kórház szintén. Ez egy nagyon régi normatíva. Most van a szakszervezet abban a célja a szakszervezetnek, hogy próbáljunk változtatni ezen a normatíván, mert azok a standardok, ami szerint dolgozik a kórház, amióta ezt a normatívát megszavazta a kormány nagyon régi, azóta már rengeteget változtak. Egyelőre a szerkezeti felépítés szerint és a státus jegyzék szerint minden takarítói állásunkra van töltve, tehát nem tudjuk takarítói állást meghirdetni, nem eszik arról, hogy le is vannak tudva meghirdetések. Tehát a helyzet ugyan, hogy hétvégén nem a takarító nők, hanem az ápoló. Köszönöm szépen. Akkor, hogyha más hozzászólás vagy kérdése az igazgatónő felé nincsen, akkor szavazzunk a napirendi pontról. Ki van mellette, hogy az előterjesztett formában elfogadjuk? Egy büntető, tartózkodás ellene nincsen. A harmas napirendi pontot hozzámásáról megkérem. A harmadik napirendi pont keretében javaslom jóváhagyni az elmúlt esztendő negyedik évnegyedőre vonatkozó számadást a megküldött mellékletek szerint. Ha valakinek van valamilyen speciális kérdése, akkor természetesen arra feledik. A
Az egyes szakbizottságok 2000 tárgyalta a napirendi pontot. Szakbizottságnak tárgyalt és elfogadásra javasolja a tagzat előtt. Köszönöm szépen. A napirendi ponttal kapcsolatosan valakinek kérdése. Hogyha nincsen, akkor szavazzunk. Ki van mellette, hogy a 3-as napirendi pontunkat az eliterjesztett formában elfogadjuk. Egyöntetően. A 4-es napirendi pontunkról van a 4. napirendi pont keretében javaslom jóváhagyni azt a fizetésemelést, amely az alkalmazottak bizonyos rétegének 2024. január 1-től való fizetésére érvényes. Az év végén megjelent 115-ös sürgősségi kormányrendelet meghatározta, hogy melyek azok az állások, amelynek a fizetését 5%-kal kell növelni január 1-től. Ezek a polgármester, az alpolgármester, az egészségügyi asszisztens, a személyi gondozók, valamint a könyvtár 2 alkalmazottja. A törvény ennél előírta, és csak náluk az 5%-os emelést. Természetesen a munkatársi közösség egy kéréssel fordult az önkormányzat felé, hogy a többi alkalmazottnak a fizetését is növeljük. Egy kétkörös megbeszélésen vagyunk túl, és a következőt állapítottuk meg a munkatársakkal együtt, hogy a vezetői tisztséget ellátóknak a fizetése bruttó 5%-kal, a végrehajtó személyzetnek pedig 7,5%-kal növekedik a fizetése. Ez benne volt az alkalmazottak társulásának a kérésében is, mivel úgy tartották, és ezt, hogyha megnézzük a papírokat, akkor ez a valóság, hogy a fizetési lista legalján lévő emberek, annak ellenére, hogy akár évtizedes vagy annál hosszabb régiséggel is rendelkeznek, nagyon kevés fizetést kapnak, és hogyha egyforma százalékot alkalmazunk, akkor az az olló, amely a legalacsonyabb fizetési besorolás és a legmagasabbak között van, az egyre csak nyílni fog. Éppen ezért az 5%-ot javasolták, és javaslom én is az önkormányzatnak a vezetői funkcióban lévő, és a 7,5%-ot pedig a végrehajtó funkcióban lévő alkalmazottak fizetésemelésére. Kérem tisztelettel az elfogadás. Köszönöm szépen. A szakbizottságokat kérdezem, az egyes szakbizottság. A szakbizottság támogatja ezt a fizetésemelést, tehát elfogadásra javasolja a határozat előtt. Emellett még van egy személyes megjegyzésem is, egy kérdésem, hogy tehát a törvény azt mondja, hogy az alapfizetés salari de base se determină prin înmulțirea coeficienților cu salariul minim de bază minim brut pe țară garantat la data legale. Tehát kérdésem az, hogy ez itt elő van terjesztve, tehát én úgy láttam, hogy azok a koeficiensek maradtak, és ahhoz adottak hozzá bizonyos összegek. Ez így rendben van? Ebben nem fog belekötni senki se? Tehát nem azt kellett volna csinálni, hogy megnézzük, hogy mennyi az 5%-os emelés, és akkor ezeket a koeficienseket újra számoljuk? Véleményem szerint nem, de itt van a Csiszély Brigike kolléganőm, aki ezeket a számításokat elvégezte. A tavalyi fizetésemelést, amikor a minimálbér emelését átvettük a fizetésekbe, és ugyancsak 17,64%-kal emeltük, szintén a koeficiensekhez való hozzányúlás nélkül történt. Elfogadták, egész évben az működött, és ebben a pillanatban akkor úgy gondoljuk, hogy ez megfelelő. Kedves Gyöngyikát! Tehát megfelelő, most megfelelő az, hogy a mi fizetéseinkben van megállapítva, hogy a minimál és alapmesteri között kell legyenek mindenképpen. Tehát a koeficienseket most nem változtattuk, itt az a lényeg, hogy a megfelelő legalkalmazott a készítőt osztatunk. Egyik, akinek van a koeficiens alapítva, és másik pedig a tanács kell meghatározta. Tehát a mi koeficienseket a tanács határozta már ezelőtt 4 évben, és azok maradtak azóta is, lehetne emelni a tűréseinket 10%-kal is, tehát a mostani minimálbér az a tanácsok volna. Tehát most vezetnék a minimum Tudomásra vettük el, akkor a kolléganő, aki ezzel meg van bízva ugye a személyzeti kérdés és a fizetésszámolás, ő számolta ki, a tavaly is ugyanígy történt, igaz, a 17,64%-kal, tehát akkor sem a koeficiensekkel, nem a koeficiensekkel foglalkozunk. Szóval minimálbér 3000 euró, 3300 októbertől, azt nem alkalmaztuk a minimálbér, tehát azt nincsen alkalmazva sajnos, tehát ez a régi minimálbér van, és azt emeltük a és emeltük 7,5%-kal, hogy tehát a legalacsonyabb fizetési kategóriában lévő egészítettük a minimálbérre, mert neki nem ütött a minimálbér. Tehát a lista alján levő 3 embernek 7,5%
nem adta a minimumot. Tehát 2200 valamennyileg volt, 3200 valamennyileg volt a 7,5%-kal, és ő kellett vigyük a legalsó 3 embernek többet, hogy a minimálbért elérje. Mert hát onnan kevesebbet nem kapott. Ezeket ért? Kérdésre válaszolva, tehát ez a koeficiens módosítás nélküli százalékos fizetésemelés az rendben. Ezt értem, tehát azt megértettem, hogy miért emeljük és mennyivel emeljük. Nekem magával a számítási módszerrel van úgymond az én probléma, hanem az én problémám egyáltalán, de egyértelműen a törvény 13-os artikulásának első bekezdése elmondja, hogy a fizetéseket úgy kapjuk meg, hogy az érvényben lévő minimálbért megszorozzuk a koeficienset. Ezt mondja a törvény. Na, hogy a múltkor, ha nem is így számolt és átment, az egy dolog, de most nagyon jól tudjuk, hogy a következő vagy az elkövetkező napirendi pontokban pont van egy ilyen probléma, amelyeket úgymond annak idején úgy gondoltuk, hogy jó, most meg a prefektúra rájött, hogy mégse használunk dolgokat helyesen. Ezért kérdem ezt, hogy ha azt mondják, hogy jól van, legyen jól, de itt én másképp értelmezem a dolgokat. Igen, tehát azt írja, hogy prinderò vari dell'articolo 12 alineato 2 di legge 50. Tehát 12-es, 2-es artikulus azt írja a törvényben, hogy az 1-8 megetekben található koeficiensek. És a mi meneketünkön nincsen koeficiens megállapítva. Tehát van a törvényben 9 melléklet, és a 8-as után ott, ahol mi vagyunk az alkalmazottak, a hivatalnak nagy része, nincsen koeficiens, a tanács határozta meg a koeficienseinket. És azért van az, hogy a tanács által megszabott koeficienst szorozzuk be a minimál bérrel. Igen, csak ez a probléma, hogy se a koeficienset talál, se a minimálbért nem talál. Azért, mert hogyha azzal beszoroztuk volna 10%-os növelés jelentene a költségvetésnek, amit nem tudnak megengedni. Tehát amiről döntünk, az alapfizetésnek a mértékéről döntünk. Tehát azt mondtuk, hogy ha decemberben volt az alapfizetés 100 lány, akkor most lesz 105 lány. Ez az 5%-os emelés. Ezt a 105 lányt ki lehet számolni úgy is, hogy megszorzom a minimálbért, a 3300 lányt, most pontosan nem jó példát mondtam, egy bizonyos koeficienssel, és ki ez az összeg belőle. És meg lehet csinálni úgy, hogy megszórunk mi egy olyan minimálbért, amelyik most nem létezik, egy koeficienssel, amit mi elfogadtunk ezért egy pár évvel, és ahhoz még hozzáteszünk valamit. Ez úgymond az én problémám. Hogyha ebben nem tud bele senki, akkor felőlem rá. Amit a tanácsoson mond, azt lehetne alkalmazni, tehát lehetne azt csinálni, hogy a mostani koeficienseket beszorozni az aktuális minimálbér, ami 3300 lehet. Tehát lehetne, legális lenne. Tehát bele is férnénk, mert ugye a minimálbér közül beleférnénk, tehát lehetne. Hogyha ez a kérdés, akkor jogilag az úgyis rendben lenne. Igen. Köszönöm szépen, a harmadszak bizottságot kérdezem. Háromszor bizottságon is tárgyaltuk, hát ugyanezek a problémák merültek föl. Nem tudjuk, hogy tehát elfogadásra javasoljuk, de ha újra lehet tárgyalni, újra lehet tárgyalni. Köszönöm szépen. Én akkor még egyszer megkérdezem, hogy nem kötelező az új minimálbérrel számolni a fizetéseket? Törvény szerint? Lehet a régivel is? Tehát a mi esetünkben mondom, azt írja a törvény, hogy a fizetéseink bele kell férnek a minimálbér és az alpolgármesteri közé. Azon belül mindenhol legális, feltéve, hogy a van tartva még pluszban egy olyan hierarchia, amit a törvény megint csak leír. Ami azt jelenti, hogy például a felsőfokú végzettségűeknek végül magasabban vannak a ranglistán, mint az középfokúval sindefelé. Tehát, hogyha ez megvan, akkor legálisnak legális, hogy mennyire korrekt, az mindenki döntse a magának. Én értem, de a törvény mit mond, hogy a minimálbérhez kell számolni, azt mondja, minimálbér és polgármester fizetések között. De most a polgármester. De a minimálbér az meg van szabva a kormány által, nem? Hogy abból kell kiindulni. De itt is van táblázatban. Tehát a táblázatban azt írja, hogyha megnézik a nyelvű teresz, van egy fekete betűkkel írt oszlop, amely a 2023-as bruttó fizetés jelenti, és van egy kékkel írt oszlop, amely a 2024-es januári jelenti. Bocsánat. Tehát van egy olyan oszlop, amely a 2023. decemberi fizetéseket jelenti, ebben az a minimálbér van benne, amelyik októberig volt érvényes. A következő oszlopban
minimálbér szintjére van felhozva, és ahhoz adódik hozzá a 7,5%. Tehát az az oszlop, amely a januárban érvényes bruttó fizetést érinti, ahhoz hozzá van adva az 5, illetve a 7,5%. Fizetéseinket megállapítottuk február végén, márciustól kezdődően. Az akkori 3000-es minimálbéret. És a tavaly egészünk ez a fizetéseink volt. Tehát nem volt emelni októbertől a minimálbér változásával együtt. Tehát nekünk a tavalyi minimálbérre megszabott fizetéseink volt a decemberben is. És a decemberit emeltük 7,5, illetve 5%-ra. Tehát nem az minimálbért alkalmaztuk a szórzással, hanem a régi minimálbért alkalmaztuk. És attól emelve januártól 1,5%-kal. Decemberi fizetés. Pont októbertől lehetett volna az új minimálbérrel ismét fizetéseket állapítani meg. Ezt akarod mondani, Győrike, mert akkor decemberben lett volna egy más fizetés. Pontosan igaz. De így, mivel hogy az tavaly februári fizetéssel mentünk még decemberben is, akkor ahhoz viszonyítva most Tehát, amit én látok, 5%. Polgármester úr, melyik oldalt olvasod? a 2-es mellékletet a tanácshatározatban. Igen, hanyadik oldal? 1-es oldal, illetve 2-es oldal. Tehát a 2-es melléklet első oldalán van két táblázat. Az egyik az A, amely azt mondja, hogy szerződéses vezetői funkciók 5%. Oké, eddig rendben van, igen. Ha megnézem az F oszlopot, az F oszlop tartalmazza az emelést. Ha megnézem a B táblázatot, amely 7,5%-ról beszél, és ott megnézem a G oszlopot, akkor a G oszlop 7,5%-kal nagyobb, mint az F oszlop, amely a pillanatilag aktuális minimálbére van. Ez az A táblázat? Ez az A táblázat nem így. Bocsánat. Ez a B táblázat. Ja igen, a B. De a B táblázatban... Igen. Tehát a B táblázatban, még egyszer mondom, 3000 lejjel indulunk, megszorozzuk egy koeficienssel, és az FGHIJK elemek, azok pedig a gradációk, amelyek a régiség alapján adódnak. Persze, de az alapot veszem, tehát... Ne, de akkor nem jó. Tehát egyszer az alap 3000-rel számolunk, jó, megértettem, hogy ez a 9. sorában a legalsó, amely ugye a szakképzetlen munkás 2-es beosztása, ez ami illetékek nélkül, ez 1-es. Az 1, a fekete oszlopban 3000, az F oszlopban 3300, és utána pedig 7,5%-kal nő. Igen, tehát nagyon pontosan, hogy a decemberhez képest a 7,5% nem adja a minimálbért. Tehát ezért kellett a legalsó 3 sor, amit beszéltünk vele, csütörtök délután szóltam erről neked, hogy ez így nem jön ki a minimálbért, hogy akkor a legutolsó 3-at meg kellett emelni úgymond extra módon egy kicsit, hogy a minimálbér kívül. Tehát a mucsitól nekvalifikált, tehát a szakképzetlen munkás, a 2-es, az 1-es és a 4-es szakképzett munkásoknál nem jött ki a minimálbér a 7,5%-kal, hanem meg kellett emelni pluszban, hogy a minimálbér a régiség nélküliek is egyébként. Tehát csütörtök délután beszéltem pontosan erről, és akkor mondtam, hogy ezt oldjuk meg. Én akkor indulunk ki, hogy... Tehát akkor itt a akkor a többire nincs az utolsó bolinusnak egyen látjuk megszorozni, tehát egy egész nem tudom mennyire az bonyolult. Tehát az utolsónál, tehát hogy mondjam, most 3 variánssal mentünk, ugye az A táblázat tudjuk, hogy kikről szól, hogy kell kiszámolni, addig rendben van. De a következő táblázatnak az utolsó 3 sorát számoltuk egyféleképpen, de vissza meg a fejlécre. Mit mond a fejlécre? Salar de Basel Luna de Csembre 2023, 3000 lány megszorozva 1,63-mal, pont a legelső sort mondom, az 4890 lány. Erre mi még adunk 5%-ot vagy 7,5%-ot, de az tulajdonképpen a gradációnak felel meg. Bocsánat, azt akarom mondani itt, hogy tehát kétszer van 7,5%. Értem, de azok a gradációk pedig a régiségre vonatkoznak, tehát az nem fizetés emelés. Tehát az első 7,5% az az emelés. És a második 7,5% az az egyes gradáció, amikor eléri az ember. Tehát összesen 5 régiség fokozat van, 1-től 5-ig. Mikor az elsőben belép az ember, akkor kap 7,5%-ot.
utána 5-5 és kétszer 2,5. Tehát az első 7,5 a táblázatban az az emelést akarja jelenteni, és a második 7,5 az az első régiségfokozatot jelenti. Igen, megértettem ezt. Idáig megértettem. Igazából a tanácsos úrnak abban, hogy nem egyforma módszert alkalmazunk. Ez az előbb elmondtam, hogy ez azért van, mert a legalsó 3 embernél, tehát a szaképzetlen munkátnál és a 4-esnél a minimálbér nem értük el a 7,5 és tételet tudjuk oda extrán emelni, mivel nem szabad senkinek minimálbérnél kevesebb fizetést adni. De a többieknél mindenkinél a 3000 lejes szorzó maradt meg, tehát minimálbérre szorzó maradt meg, arra jut rá a decemberére a 7,5%. Ezért nem tudom értetni, hogy tessék ki. Ezt egyeztük meg, tehát a kollégákkal, amikor leültünk, akkor ez volt a végeredmény, ez van táblázatban foglalva. Hogy jogos-e a százalékja, a koeficiensek helyett, jogos, a tavaly is pontosan így csináltuk, február 28-a tanácsülésben, ami márciustól volt érvényes. Azt szeretjük volna, hogy emeljük a minimálbérrel, de megértettük azt, hogy a válasznak szükség van a fejlesztésekre, és akkor ez volt a megedés. Tehát ez volt a konszenzus a zakonozóknak. Jó, akkor még egyszer megkérdezem, elnézést, tehát nem, úgy látszik, nem értődött meg, amit kérdeztem. Én azt kérdeztem, hogy a törvény szerint itt az E oszlopban a 3000 a helyes, vagy a 3300? Az áoszlóban 3000. Hát mindenképpen az orvoslásmester fizetéséig áll. De az a minimálbér. Mindegy. Igen. Mindegy, hogy De, mi az jó, de A januári az már nem az áoszlók lesz, hanem az F-oszlók. Tehát megvan mindenhol, megvan a minimálbér, mindenhol meg lesz. Jó, ez volt a singapér. Tehát senki nem kap kevesebbet, mint a minimálbér, mint az aktuális minimálbér. A legalsó részén lévő legutolsó fizetési kategóriái szakképzetlen munkás. A bruttója. Minimális bruttó természetesen. Tulajdonképpen a többszörét a tanács fizetéseket is tett koeficiens, hanem alapfizetéseket kell megtartani a törvény szerint. Egyebet olvasni, de mit? Lehet ezt kétféleképpen interpretálni, úgyhogy lehet úgyis, ahogy a tanácsos úr mondja, és legális lenne úgyis, de Gyöngyi azt arról beszélget, hogy koeficiens ide vagy oda, a mi fizetésünk, a minimálbér és az alpolgármester között bele kell férjen, és azt a tanács lépcsőzetesen megállapítja meg. És ebben nem tud senki belekötni, hogy ki mivel szoroz, vagy mivel nem. Persze mi is szerettük volna, de ha ez van, ez van. Ha még lesz lehetőség rá, akkor is a térlét valamikor. De technikailag kérdem. Tehát miért volt komplikált az, hogy jó, megalapítjuk, hogy akkor kinek mennyi legyen az alapfizetése, mert erről szólott. Oda tesszük az első oszlopba 3300, kettőt elosztjuk egymással, lesz egy koeficiens, és akkor rendben a táblázat is megfelel a 13.1-es bekezdésnek is. Nem, ma nem vihetjük. De nem arról van szó, nem lett volna semmivel sem lenne véve, de az 1,14 helyett most a táblázatban lett volna 1,17, mondok egy számot. Ennyi lett volna a különbség, és akkor megfelel a törvénynek és megfelel mindennek, a táblázatnak az... Nem erről beszélünk, itt most két számról beszélünk. Két számról, hogy kapok meg egy számot másik kettőből, amit megmondja a törvény, hogy kell. Miért nem csináltuk úgy, holott végül van olyan tétel az utolsó háromnál, amelyet mégis úgy csináltuk. Tehát az egész nem lehetett azt csinálni, hogy a 100-at visszahozzuk a 3300-al, bérjük közép a koeficiens. Az utolsó háromnál sem módosítottuk, ugyanazban. Nem muszáj módosítani a koeficiens. Tehát a koeficienseknek van egy maximális plafonja. Jó, de hát az a maximális, itt most nincs téma, ez nem téma itt. Mivel az egész hierarchikusan változik, hogyha mindig a koeficienst emeljük annak az értékével, akkor egy idő után a plafonnál összetorlódnak, és a legelsők azok nem tudnak tovább lenni. Van egy maximális plafon, mennyi maximális plafon? A 3-as? Az akkor nem azt tudod, hogy 4,5-ször a minimál. Igen. 4,5, és nálunk a végrehajtóknál 1,63, tehát ott van egy végigistán. Persze, a végrehajtók meg az alpolgármesterek között még vannak a vezetők. Mennyi a legmagasabb ott? A vezetők még 3,72. 3,72, tehát hogyha mindig a koeficiensbe tesszük bele, akkor egy hosszú távon, mondjuk egy 10 éves időszakot, feltorlódnak a plafonnál. Nem torlódik fel semmi. Most nem torlódik fel. Egyetlen mondaton is ezzel befejeztem. Tehát máskülönben ugye arról beszélünk, hogy 5% meg 7,5%-os, holott a táblázatot, ha megnézzük, akkor az utolsó három sorban nem 7,5-el vagy 5-tel emelkedik, ha 10%-kal emelkedik ott.
Mert a minimálbér nem ír ilyen másképp. Jó, de akkor rossz a megfogalmazás, hogy 5 rossz a 7 volt előtte. Rossz volt előtte, vagy rossz, és azért kellett most megmódosítani. Oké, helyeztem. Tanácsosok is támogatnak egy pár százalékú. Itt nem az összegről van szó. De arra volt mondani, hogy többet kéne kapni, erről beszélgetünk, nem kevesebből beszélgetünk, többről beszélgetünk. És nyugodtan visszaállapodni, és egy kicsit Van is a tanács. Tehát konkrétan itt most a nagyobb fizetésekről nem tárgyalunk, a legalsóról beszélgetünk. Amikor a törvény azt mondja, hogy a decemberi fizetésre kell rászámolni az értékszázalékot. Viszont tovább menve azt mondja, hogy a decemberi minimálbér az 3300. Na most, ezeknek az alacsonyabb fizetésűeknek. A törvény szerint a decemberi 3300 minimál, függetlenül mi nem emeltünk októberben, mert nem akartunk többet adni november-decemberre az alkalmazottak, nem emeltünk. A decemberi 3300 lejre kell rászámolni azt a bizonyos százalékot, és itt csak, ahogy hallunk, 3 emberről van szó, most az 1000-1200 le a városnak olyan sokat jelent, hogy nem tudjuk betartani azt a törvényt. Mert máshol a decemberi fizetésre kerül rá a százalék, az úgyis annyi, mert nagyobb a minimálbérnél a fizetés, tehát úgyis az a százalék jön rá. Itt egyedül azokról az emberekről van szó, hogy nem a 3300-ra számoltuk, ahogy megérte ezeknek az embereknek, hanem 3000-re, vagy még azon alul a régi fizetésre. Azt nem tudom, hogy nem volt a minimálbér megadva a tavaly, amikor a tavaly is 3000 lejt volt a fizetés, és most hallom, hogy bizony nem tudták, tavaly nem kapták meg a minimálbért. Az volt, hogy általában mindenkinek magas a régisége, elérte a régiséget a minimálbért. De most nem a régiségekkel beszélgetünk, mert az egy plusz jövedelem neki a régiségek alapján. Itt az alapról beszélgetünk. Decemberben 3300 lej volt a minimálbér, arra kell rátenni ezt a 5%-ot. Tehát régiség nélkül nem volt meg. A régiség nélkülieknek nem volt meg a minimálbér. Általában az alkalmazottainknak a régisége elég magas, a régiségestől meg volt mindenkinek a minimálbér. Tehát sajnos, hogy a minimálbér nélkül nagyon sok alkalmazottunk minimálbért se kaptam volna meg. Ez mondjuk, ez is az állam részéről, ez nem volt korrekt, mikor betették a alapfizetésbe a régiséget is, mert együtt a kettő legtöbbször a minimálbért eléri. Tehát azért, amire a tavaly rosszul döntöttünk, amire a tavaly nem jól számoltunk, nem adtuk meg azt az apró pénzt még ezeknek, mert itt 3 személyről van szó, hogy arról. Akkor most miért nem lehet ezt korrigálni? Törvényesen megadni, belé kerül a 3 embernek, mennyi az a pár százalék? 1500-2000 lejt a város. Tehát nem most semmi mindenhol csinálhatatlan, mert mindenkinek a minimálbére megszól. De a régiség az egy egészen más jelent. Csak benne van az alapfizetés. De az alapfizetésben a régiség nem tud benne lenni. Mert van egy régiség, van egy minimál bruttbezárat, és arra jönnek rá a régiségi százalékok. Tehát szerintem elég jó, hogy beadtuk azt a napirendi pontot, hogyha azt mondják az illetékesek, hogy igenis ez így törvényes, akkor szavazzunk róla, és tehát ki van mellette, hogy a napirendi most megint úgy döntünk, mint a tavaly, hogy nem figyeltünk oda és kevesebbet kaptak 100 lejjel, akkor most megint csak úgy semmilyen rosszul, akkor korrigáljuk. Jövő ilyen. Semmilyen döntés nem lett. Az elmúlt 2 esztendőben 2 alkalommal emeltek a fizetést. Egyszer 10%-kal, a tavaly 17,64%-kal, mi most rájön, a differenciált 5, illetve 7,5%-os emelés. Ez azt jelenti, hogy 2 év alatt a polgármester adta a munkatársainak a fizetése 32,64, illetve 35%-kal nőtt. Ezen kívül igazítottuk 2 alkalommal azokat a differenciált juttatásokat, ami a szerződéses alkalmazottak és ami a közhivatalnokok között a koeficiens tekintetében mutatkozott meg.
Volt egy olyan differenciálódás, hogy a vezető funkcióban lévő közhivatalnokoknak nagyobb volt a koeficiense, és a vezető funkcióban lévő szerződéseseknek kisebb. Ezt kigazítottuk ebbe az irányba, illetve a végrehajtó funkcióban lévő szerződéses alkalmazottaknak nagyobb volt a koeficiense, és a közhivatalnokoknak kisebb. Ezt is igazítottuk, mert vannak olyan esetek, amikor nagyjából egyforma munka mennyiséget, illetve felelősséget oldanak ezek az emberek. Tehát ezt leegyeztettük mind a 3 fizetésigazítást az önkormányzat munkatársaival, nem 1-2-vel, hanem körülbelül 7-8 emberrel. Ez a megállapodás, amely ebben a pillanatban önök előtt van a határozott tervezet mellékleteként, ez le volt egyeztetve, ezt beszéltük meg, mögötte van az a 70 ember, aki alkalmazott, és én ezért javaslom, hogy fogadják így az előterjesztett verzióban, teljesen helyes, az elmúlt 2 alkalommal fizetésemelést ugyancsak pontosan ezen a módszerrel vittük végbe, és nem a koeficiensek megemelésével, mert mint mondtam, ha a koeficiensekhez nyúlunk hozzá, akkor egy idő után betorlódnak az alpolgármesterek plafonja alá. Igen, de fizetésileg, tehát pénz szempontjából, de nem koeficiensekben. Köszönöm szépen, tehát szavazzunk a napirendi pontról, ki van mellette, hogy az előterjesztett formában változik. Ki tartózkodik? Van tanácsos. Ellene? Nehézség. 2 tartózkodás. Ellene? Szülessen meg a határozat, mert nem mindentől megkapjuk, vagy nem kapjuk azt a kevés fizetésemelést, vagy lehet itt vitatkozni, de azon múlik, hogy megkapja, vagy nem kapja meg az alkalmazott ezt a fizetésemelést. 12 igen, 2 tartózkodás és 1. Tehát a tavaly előtt a matematika rossz volt, hogyha nem érték el a minimálbért. Ha egy ember nem éri el, akkor már gond van. Tehát azon felül nekem nincs bajom, mindenki kapja meg, sőt kapja többet. Nekem azzal van a bajom, hogy a minimálbért, minimum kapják meg. A cégnél, a vállalkozásoknál kötelező a minimálbért adni, ha tetszik, hanem nem beszélgetünk, hogy ilyen koeficiens, olyan lesz, olyan az. Itt meg van engedve az, hogy jó, még a minimálbért se kapják. Polgármester, megkérem az 5-ös napirendi pontokat. Az 5-ös napirendi pont keretében javaslom a 2023-ban 121-es számlat elfogadott, 2024-ben érvényes adók és illetékekre hozott határozatunk megmódosítását. A prefektúra jelzett, hogy 3 pontban kifogályos ezt a határozatot, és ezért a következőképpen javaslom ezt megmódosítani. Egyrészt azt a kifejezést, amelyet tavaly úgy hangzott, és a tavalyi határozatban elfogadták, hiszen egész évben ezt alkalmaztuk, hogy majorare annual, a határozat mellékletének a teljes szövegében és a határozat szövegében a quotere addizionale nevű kifejezésre kell kicserélni. A következő pontban a 13,8%-os hagyja mit szíves azt, van egy számot, a gépjárművek adójánál, amikor ugye rátesszük minden esztendőben az inflációt, egy kategóriánál, a gépjárművek kategóriánál meghaladta, igen, tehát a 4. artikulusban a gépjárművek esetében, amely a fizikai és a jogi személyek tulajdonában van, meghaladta a törvény által maximalizált 50%-ot, 57,3%-ot ért el, mondom, ez az automatikus infláció ráadás, és ezt a prefektúra kéri, hogy az 50%-ra hozzuk vissza, illetve az utolsó pedig, hogy tegyünk hozzá egy 11-es mellékletet ehhez a határozathoz, amely a különböző adózáshoz szükséges nyilatkozatok letevése, elmulasztása esetében a büntetéseket szintén az inflációval megnöveli. Példaképpen emelném ki, hogy amennyiben nem teszi valaki le ezeket bizonyos nyilatkozatot, akkor 79,66 lehető 317 le 50 van írva, egy másik esetben 317,50 lehető 797,2
Banira valóságban kell megbüntetni. Ezek a büntetések nem voltak a 2023-as évről 2024-es évre az inflációs rátával megnövelve, és ezért szükséges, hogy ennek a 11-es mellékletnek a beiktatásával ezt a kérdést is rendezzük, és akkor a prefektúra igénylését ezzel megoldott. Kérem tisztelettel az elfogadást. Kérdezném meg, hogy nem voltak egyszerűen megnövelve, eddig mindig jó volt, és sőt, mindig úgy fogalmazunk, mert belekötött abba, hogy az infláció és a quota addicional, ez két dolog, hogy akkor az nem jól fogalmaztunk, meg mit tudom én, eddig minden évben így fogalmaztunk, mindig jó volt, csak most már talált egy okot, hogy mivel lehet kötelkedni. Köszönöm, a szakbizottságot kérdezem. A szakbizottság megtárgyalta is, hogyha a prefektusnak igaza van, akkor elfogadjuk a... Az 50%-nál igaza van, és a többit átfogalmaztam, hogy köszönöm szépen. Valakinek kérdése, hozzászólása van, Tanácsos úr? Csak annyit akarok, hogy emlékezzünk vissza azokra a tanácsülésre. Én elmondtam, hogy a nagy tonnás autóknak igen megemelhetünk. Nem szabad ennyire felvinni. Ugye, amit én mondok, az aztán most itt a példa. Tehát ha meg van határozva egy 50%, akkor az 50%. Annál nagyobbat nem lehet. Én itt akkor elmondtam, vissza lehet nézni. Másoknak 28,9% volt. Téved. Tehát a nagyvonásoknak egyáltalán nem ez vonatkozik, az egy egészen más. 26 fölötte van. Tehát a nagy tonnásoknak, amikre ön hivatkozik, az most is 28,9. Akkor ez mire vonatkozik? A szállítójárnak. Mi is váltsa de transport? Az a szállítójárnak. Nem. Tehát amiről ön beszél, ha próbálom, hogyha meg be tudja azonosítani, az a J ponton van. O cazul impozitul autovehiculelor de transport marfă cu masă totală autorizată egală sau mai mare de 12 tone. Ön erről beszél. Ez 28,9. Amiről mi beszélünk, az mijloace de transport aflate în proprietatea persoanelor fizice și juridice. A kettő nem ugyanaz, tehát ön nem, egyáltalán nem arról beszél, hogy ő esetleg beszélt régen. Nem akarok beleszólni, de itt a módosításban a 12 tonnásról beszélünk. Hát azt írjuk, Hotares, artikolul 2. Újra van írva, tehát nem tudom, hogy kapta-e meg a tanácsos úr. Hát nem tudom, nekem ezt küldték. Újra van írva, én elolvastam. Azóta újra írta. Persze, hogy... Artikolul, tehát artikolul 2, annexan 3 hatöröre kompetenci. Azok után belül koroszt. Nem tudom, hogy vették-e észre, vagy megnézték-e. Tehát a 4-es artikulus, ez az, amit így mondom. Az 50%-os, az a kis autókra volt, tehát 50%-ot a kis Ezt a levelet 12 óra 30 perckor kaptam még. Elírás volt. Jó, de oké, elírunk, rosszul számolunk, és akkor a prefektus szól, hogy probléma van. Jegyzőasszony, mi a helyes? Tehát az a helyes, amit most pedig tőle bemutatták, és a autóknál nem haladhatja meg az 50%-ot. Tehát az 50 a maximum, amit rá lehet tenni. Annál többet nem lehet rátenni, azt írja a törvény. Ezt elnéztük, addig szorozta az inflációval a kolléganő, hogy véletlenül ott ennél a pontnál pontosan. Oké, én ezt elhiszem, de 12 óra 30 perckor az utolsó, hogy ki van küldve, abban ezt írja. Nem tudom. Tehát az a helyes, hogy a kis autóknál. Nem is ír. Tehát itt ebben nem is írtunk. Ez azt jelenti, hogy a 12 tonnásoknak, aminek 28%-kal nőttek a múltkor is, de a kolléganő a táblázatot nem tette melléje, és most melléje tesszük, mert azt is kifogásolta, hogy jó, hogy megmondtuk, hogy mennyivel nő, de tegyük mellé a táblázatot, tehát nem a 12 tonnásoknak az
50%-a. Hát azt írja, arra ne essen, no, tehát kész, lezartam az ügyet, de itt ezt írja. De mit ír? Elolvasnád? Hát elolvastam, még egyszer elolvasom. Olvasd el, akkor még Igen. 12 30 perckor így kezdődik hotărârea numărul vonal 2024 pentru modificarea și completarea hotărârea Consiliului. Csak azt tetszik, Jó, jó, de hát akkor nehogy egyebet olvassak, az elég. És articolul 2, anexa 3, a hotărâre se completează cu tabelul cuprinzând impozitul autovehiculelor de transport marfă cu masă totală maximă autorizată egală sau mai mare de 12 tone. Igen. És hol írja az 50%-ot akkor? Hát nem, most eddig a 12 és Ez egy kettős artikulus tanács. erről beszéltünk, a nagy autókról beszéltünk. Tira beszélt. Tehát polgármester felolvasta, hogy a kis autóknál rá volt téve 57 valamennyi százalék, és ott visszavettük 50-re. Benne van, új táblázatot fogadunk most el, beletette a kolléganő direkt a táblázatba ezt az értéket. A kettős cikkelyben pedig arról beszélünk, hogy a múltkori határozatban beleírtuk, hogy 28,valahány% növeljük, de táblázat formájában nem volt mellékelve a melléklet. És akkor ezt a 3-as mellékletet, amivel az autóadók vannak leszögezve, kibővítettük azzal, hogy belefoglaltuk a 12 tonna fölötti autók adóját is, beleírtuk konkrétan, kimásoltuk a törvényből, rátettük azt a 28%-ot, ami benne volt a határozatunkban, csak nem volt a táblázat. Most belefoglaltuk, hogy tetszedjen a prefektus. Igen, tehát, hogyha összehasonlítjuk ezt a római 3-as táblázatot, akkor ezzel a római 3-as táblázat, az ezeket foglalta magában az eredetiben. Ezeket, az látszik, hogy ez ugyanaz. Így folytatódott, tehát ennyi volt, és akkor most kibeszéltem teljesen, amit kértek a 12 tonna fölöttire, de ez nem valós. A múltkor is benne volt, hogy mennyivel nő a 12 tonna, csak nem volt a táblázat bele téve. Elől a határozatban benne volt a cikkelyben, a 4-es cikkelyben, ha megnézed. Jó, kötekedni nem akarok. Még egy utolsó mondat. Mellékletben nincs 3-as melléklet 3, tulajdonképpen 4A, vagy mi van, tehát anexa 3A, 4A, nem akarok kötekedni, de most beleküld. Lehet, hogy azt írja. Jó indulattól. Megmutatjuk a jó indulattal, hogy így állásod meg a szeminek. De te látom, mi azt látom. Nem tudom, azt látod, de itt római 3-as, akkor mit lát? Nekem nem azt írja. Ezt most küldték. Ne, hát amit elküldtek, én azt nézem. Hát ezt nem én írtam ezeket. Mit írt? Hát most küldték. 13 óra 23 perckor küldték. Nem tudom, hogy mit küldtek. Oké. Én azt látom, hogy a határozatot, amit elfogadtuk, ez a római 3-as mellékletben voltak az autóadók, és azt még megbővítjük. Az látom, azt jelenti. Hát nem én vagyok a magyar tanár, de nem mit tudok engén írni annak idején. Hát ezt nem írtam szerintem. Hát jó, de... Kollégám írtak, de... Tehát van ez space, hiányzik egy köz, a 3-as és az elvető. Igen, 3. Még egyszer kérem tisztelettel az előterjesztett formában elfogadását. Köszönöm szépen, tehát akkor szavazzunk az 5. napirendi pontról. Ki van mellette, hogy az előterjesztett forma most átvilágul? Együttetően, köszönöm szépen. A 6. napirendi pont. A 6. napirendi pont keretében javaslom meghosszabbítani 3 esztendővel Barótváros városrendezési tervének a szavazosságát, az érvényességét, bocsánat. Ez a városrendezési, általános településrendezési terv érvényessége a tavaly év végén eljár, és mivel a tavaly nem utaltak ki a minisztériumon a Kovász megyei tanácson keresztül összegeket a városrendezési terveknek az újraelkészítésére, felújítására, ezért mi se fogtunk neki. Az idén viszont a minisztérium a Kovász megyei tanácson keresztül már lekérte az igényeket, bejelentettük az igényünket,
meghosszabbítjuk, javaslunk meghosszabbítani 3 esztendőre, 2026. december 31-ig, illetve addig, hogy érvényben legyen szükséges az önkormányzat jóváhagyása. Ahogy a költségvetésünk megvan és egy szimbolikus összeget elküldtünk rá, neki fogunk a közbeszerzésnek, hogy körülbelül 2 év alatt készítsük is el ezt a felújított településrendezési tervet. Kérem tisztelettel ennek az elfogadását. Köszönöm szépen. A kettős szakbizottságot kérdezem. Kettős szakbizottság elfogadása javasolja. Köszönöm szépen. Valakinek kérdése a napirendi ponthoz? Ha nincsen, akkor szavazzunk. Ki van mellette, hogy a napirendi pontot az elterjesztett formában elfogadjuk? Köszönöm szépen. 7-es napirendi pont fogadásra. A 7-es napirendi pont keretében javaslom, hogy a Balottváros magántulajdonában lévő 28.925-ös kataszteri szám alatt bejegyzett parcelláját, amely a bölcsődének adna helyet, 4 alparcellába osszuk szét, amely a következő funkciókat szolgálná ki. Az első számú parcella azt az úthelyet foglalná magába, amely az utca meghosszabbításában elindul, kimegy egészen a parcella határ végéig, és onnan majdan a megépítendő kerülő úttal fog összeköttetést biztosítani. A második parcella kint ennek a nagy parcellának a tetején azt a területet tartalmazza, amely a típusterv szerint a bölcsőde megépítéséhez szükséges. A harmadik a bölcsőde telekhatárának az alsó felétől egészen be ott, ahol Pradénkú Gyöngyikenének van a ház, ezt a mintegy 60 áros területet érinti, és a negyedik parcella az a 908 négyzetméter, amely a Pradénkú Gyöngyikenéni házától lefele az útig van, és amelyet a kórház számára parkolónak szeretnénk kialakítani, hogy a felújított udvarú kórház területén ne kelljen parkoljanak az autók, hanem tudjanak az ottani alkalmazottak egy ilyen saját parkolóban leparkolni, és a kórház területére mindig kevesebb autó menjen be, mert a jóváhagyott terv is azt tartalmazza, hogy mindössze 5 autónak lesz helye a kórház területén belül. Kérem tisztelettel ezt a felosztást elfogadni. Köszönöm szépen. A kettős szakbizottságot kérdezem. Kettős szakbizottság tárgyalt elfogadása javasolja. Köszönöm szépen. Kérdés a napirendi ponttal kapcsolatban. Valakinek, hogyha nincsen, akkor meg kérem szavazzunk. Ki van mellette, hogy a napirendi pontot az előterjesztett formában elfogadjuk? Egy bűntetően, tartózkodás ellen nincsen. A 8-as napirendi pontot meg kérem olvasni. A 8-as és egyúttal utolsó napirendi pont keretében javaslom megmódosítani azt a 2022-ben elfogadott 42-es tanácshatározatot, amely jóváhagytuk a kórházban modernizálására szállított technikai dokumentáció költségvetését, a beruházás műszaki gazdasági mutatói. Ez a módosítás a következő 3 szempont miatt szükséges. Elsőként megváltozott a törvénykezés, és az első alkalommal a viteli terv szintjén is úgy dolgoztuk ki, hogy egy darab 150 köbméteres víztartályt kell elhelyeznünk az akkreditáció és az engedély szempontjából is szükségesen a kórház hátsó részén a tűzoltó szertárral szemközt, hogy ebből biztosítva legyen a kórháznak az ellátása. A megváltozott törvénykezés azt írja elő, hogy 2 külön, egymástól független forrásból kell biztosítanunk, és ez alkalmas úgy tud lenni, hogyha az egy 150 köbméteres tartály helyett 2 darab 75 köbméteres tartályt hozunk a létre. A tervezőt felkértük a módosítások elkészítésére, nyilván 2 kisebb mindig drágább, mint egy nagyobb, ezt megdrágítja a projektet. A másik módosítás, hogy szükséges az akkreditáció szempontjából, hogy ivóvíz minőségű víz legyen a kórházban, úgy a csapon, mint pedig a laboratórium munkák elvégzéséhez. Ez akkor lehetséges csak, hogyha a csapon befolyó vizet egy tisztításnak vessük alá, mégpedig egy olyan tisztításnak, amely 3 részből áll, az egyik a tartály előtt, a másik a tartályban, a harmadik a tartály után összehelyezve, és egyúttal klórral is, valamint UV sugárral is fertőtleníti mikrobiológiai ezt a vizet, amely alkalmas lesz attól arra fel a kórházi tevékenységre. A harmadik pont pedig az volt, hogy mivel még 22 végén hagytuk jóvá ezt a megvalósíthatósági tanulmányt, az árak azóta megnőttek, és ezért kellett aktualizálni.
Ezért a beruházás értéke 23,87%-kal nő, amely azt jelenti, hogy a 2022-ben elfogadott 4.115.000-ről most 98.000-ben állapította meg a tervező az aktuális állat. Kérem ennek az elfogadását azért, hogy a költségvetési tanácsülés után közvetlenül tudjuk a közbeszerzést kiírni a beruházásra, és az idén rendelkezésre álló összegeknek az erejéig tudjuk elvégezni ezeket a munkákat, ami elsősorban a két tartályt, az ivóvíztisztító berendezést, valamint a mellette lévő generátorházat érinti, mert ezek az objektumok fontosak ahhoz, hogy a kórház akkreditációt sikeresen tudjuk végigvinni, és a működési engedélyt megújítani. Köszönöm szépen. A kettő szakbizottságot kérdezem. Kettő szakbizottság elfogadásra javasolja. Köszönöm. Valakinek kérdése napirendi ponttal kapcsolatban van tanácsos úr? Én az akkori tanácsülésre visszaemlékezve, ebben bele volt foglalva, hogy a megyei tanácsot 700.000 lehet évente, maximum 2 millióig. Ez a többlet vonatkozik-e, hogy megemelik azt a 2 millió lejest határt, vagy a differencia mind a helyi költségvetésre? Gondolom a megyei tanács felé intézte a kérdését? Nem. Nem tudok a megyei tanács felében nyilatkozatokat adni. Hát azt azért kell tudjuk, hogy a többlet differenciát mi a saját költségvetésünkből kell kitegyük, vagy csak egy részét. Mivel ez egy multiannuális beruházás, valószínűleg ezt az első, második, esetleg a harmadik évet ez nem érint. És utána majd a végkészít megállítjuk. Köszönöm szépen. És ha nincsen más kérdés, akkor szavazunk a napirendi pontról. Ki van mellette, hogy a napirendi pontot az eliterjesztett formában elfogadjuk? Köszönöm szépen! Az egyébként, hogyha valakinek valamilyen problémára nem fognak kérni. Ott ez a tanácsos. Hát én nekem igazából megint egy tavaly is elmondtam, idén is elmondtam, egy kérésem lenne. Tehát lassan közeledünk meg az idei költségvetésnek a előterjesztéséhez, megszavazásához. Ahogy értettem, a megyei tanács úgy már gondolja, hogy az idénre mivel fogja a valódi önkormányzatokat támogatni. Nekem az a kérésem lenne, hogy azt, hogyha lesz megint ilyen 25%-at, 50%-os pályázat, vagy hogy is van, tehát felét adja a megyei tanács, felét a helyi tanács, a falusi kultúrotthonokra lenne szó. Tehát én nagyon szeretném, hogy a költségvetést, amikor adjuk jóvá, akkor ilyesmire is gondolnánk, és többek között a rákosi kultúrotthonok és a belső javításra, hogy benne lenne, mert már évek óta mondjuk úgymond, egyre romlik, tehát nagyon rosszul néz ki a kultúrotthonok a belsője. Szeretném ezeket egy picit így figyelemmel tartanak, amikor a költségvetésünk lesz. Köszönöm szépen. Mivel az idei költségvetés mindenütt kisebb, mint a tavalyi, a megyei tanácsnál is, tehát az önkormányzatoknak szétosztott összeg is 1,3 millióval kevesebb is a megyei tanács is, meg az összes többi közigazgatási egység költségvetése kisebb, mint a tavaly. Ezért a megyei tanács az idéntől változtatott ezeken a pályázatokon. Azt mondja, hogy kistérségi szinten lehet pályázni az önkormányzatok közös megbeszélésével ilyen objektumokra. Eddig egészen a tavaly úgy volt, hogy kistérségi szint, ami ugye a mi esetünkben erdővidéket jelenti, például az iskolai épületek esetében egy 150.000 lejs keretet jelent. Tehát nem közigazgatási egységenként, hanem per erdővidék. Viszont ezen kívül ezek a maximum 50%-ig terjedő beruházások támogatása, ezt bármelyik önkormányzat megpályázhatja. Akár egy játszóteret, akár egy orvosi rendelőt, akár egy kultúrotthont, stb. Mivel a költségvetés kisebb, ezt is leszűkítették, tehát az összes, a 6 erdővidéki önkormányzat, a 19 településből összesen egy kultúrotthonra nyújthat be, egy játszótérre, egy orvosi rendelőre, és minden kategóriából egyetlen egyre. Hát az azt jelenti, hogy ebben a pillanatban ez nem csak a Baróti önkormányzatot érinti, hanem meg kell beszélni a térség szintén a többi önkormányzat vezetőségével is, hogy akkor azt az egyet pontosan melyik önkormányzat szeretné megpályázni.
Az iskolára már volt is, aki beintézett, ugye mi 2 évvel ezelőtt kaptunk közel 90 000 támogatást az iskoláról, most ebben az esztendőben Tardoszközség elérkezett, úgyhogy a többiekkel neki beszéljük, hogy akkor ki mit szeretne, és akkor nyilván, hogy valami, egy objektum Barótnak is tud ebből jutni, hogy pontosan melyik lesz, ezt ebben a pillanatban nehéz megmondani. Köszönöm. Tehát úgy kezdeném, hogy nem akarok közlekedni, de egy olyan kirívó eset, amit nem lehet keresztül nézni. Itt, a múltkor, hogy megértettem, társpályázók vagyunk a 131-es út javításánál való területén. Tehát úgy kezdeném, hogy a vidéken kívül sehol nem láttam ilyenfajta útjavítást. Nem vagyok útépítő szakember, de beszélgettem egy párral. Itt van 2 precedens. Emlékezzünk vissza 3 évvel ezelőtt a 6-ba, ugyanezt csinálták. Felszedték a kockakövet, felszedték alul az a leülepedett részt, feltöltötték úgymond kavics-bánya hulladékot. Beaszfaltozták, megitrepelt, feltölkement, fel kellett szedni, kőbe feltenni. A tavaly, aki járt keresztül Apácán, az észrevette, ugyanez a cég csinálta az utat, hogy töltötte fel. Mivel? Azt nem tudom, de az biztos, hogy a tavaly fel kellett szedni, lementek 60 centire, feltöltötték kővel, újra aszfaltozták, hogy lehessen járni róla. Na most jelen pillanatban Barót között felszedték, mit tudom én, 40-50 centire, elvitték azt a leülepedett alapot, és feltöltötték ezt is kő, bánya, hulladékok, mert ez nem kő, nem kavics, ez sár, és a sár között 1-2 kavics darab telefonál egymásnak. Amikor eső volt, látszik, hogy mossa be a sarat, tehát hogyha kővel alapozunk, azt nem mossa be az eső. Mossa be a sarat, most be mindent, eddig már lerakottak a lefolyó csatornák, lehet, amire befejezik, arra már csatornákon víz nem fog folyni, de ha ez így marad, mert láttam azt, amikor esett az eső, hogy komposztálták úthengerre, hogy ülepedjen, sose ülepszik. Na most, hogyha ez az alap, ami már 2 hely fel kellett legyen szedve, ez az alap így marad, és ezt leaszfaltozzák az idén, persze választási kampány célból, akkor ez, ha jövőben nem is, de azután mind megsüllyed az egész, mivel hogy itt elég a nagy tonnás forgalom utat. Ezt itt így, ahogy van, nem szabadna hagyni, hogy folytassák. A terveket, mert láttam egy pár tervet. A terv az úgy van, és a szakemberek ezt tudják konfirmálni. Kiszedik azért, hogy tudják az alapot megcsinálni. Az alapot kőből csinálják, nem sárból. És akkor utána egy réteg, és stb. És akkor jön az alapozás. Tehát ilyen Vargyason ilyet nem csináltak. Vargyason, amit főszedtek, ott követ raktak, megalapozták, csinálták tovább. Igaz, hogy ahányszor jártam Vargyason keresztül a polgármester mindig ott volt a munkálatoknál, ott ilyet nem csak, itt nálunk mindent lehet, nem számít. Felszedték úgy, ahogy felszedték, de amivel feltöltötték, ez hulladék. Tehát itt van egy nagy hatalmas spórlás a cég részéről, mert követ kellene tenni, a kő köbméterre drága, a hulladékot meg őrmennek, ha elhozzák onnan. Én felkérem, hogy a következő tanácsülésre mutassák be azt a tervet, hogy tulajdonképpen itt hogy szól az alapozási munkálat, és tényleg az van, hogy ilyen kőbánya hulladékkal kell feltölteni, és akkor arra az aszfalt réteg. Mert itt most le van fagyva, most olyan, amilyen. De amikor esett az eső, amikor sár volt, tehát úgy mosta be a sarat, hogy nem lehetett járkálni. Tehát ez nem modern útjavítási technológia alapján történik. Ez 2 év múlva fel kell szedni az egészet, akár mosolygunk, akár nem. Lehet akkor már a polgármester, ha megy Brassóba is Szentgyörgy felé fog menni, nem erre, őt nem érdekli, de az itt élő embereket, akik itt járnak nap mint nap és itt laknak, azokat fogja érdekelni, hogy megint föl kell szedni, föl kell ásni, és akkor megint a foltokban lesz az útjavítás, mind ahogy van,
apácán. Aki megy apácáról, csak nézze meg. Itt is egy folt, ott is egy folt, fel van szedve, stb. Az nem egy útépítési, modern technológia alapján készül. Ez sem. Megszoktuk, hogy Baróton nagyon sok az útépítő mérnök, az egyiknek az előadását hallottuk most. De még kell bősködni, ember. Én elmondtam szépen, hogy mi van most aktuálisan Baróton, és itt jövünk, bősködünk, sok mit tudom, mert mi vagyunk az Atya Úristen. Maradjunk ezen a szinten, mi Baróton nem láttam tervet. Látta ön a tervet? Nem láttam a tervet. Akkor miért beszélünk? Hát de azt kértem, hogy azt nem a tervet csináljuk. Azt kértem. Én viszont láttam a tervet. Ez volt a terve, a sárra feltöltik. Pontosan, csak ez nem sáv. Hát micsoda? Ez nem sáv. Tehát a következőképpen áll a terv. Mivel amikor készítették az útnak a tervezését, megfúrták az alapot, akkor bebizonyosodott, hogy nincsen megfelelő alap. És ez bebizonyosodott a mi számunkra, vagy mindenki számára, aki az ásásnál részt vett, hogy volt 2 réteg aszfalt, különböző degradációs állapotban, alatta volt egy 5-7 cm-es vajdasi mészkőréteg, és alatta egy körülbelül 5 cm-es olyan réteg, amiben volt törtkő és volt kavicsdarab is, és attól lefele föld. Na most a projekt azt adta elő, hogy körülbelül 50 centire fel kellett ásni, és hogy hogyan lesz visszatöltve, az viszont a tervével. Az első rétegbe bekerült egy 20 cm-es kavicsréteg. 20 cm-es mosott kavicsréteg került be, aki látta, közben az láthatta. Egy ilyen lilás színű, tehát egy mély bányászatból jövő, mosott, gömbölyű kavicsréteg. A második réteg egy 20 cm-es betonkavics. Tehát az, amit ön bánya hulladéknak nevez, és amit sárnak nevez, az betonkavics. És hogy mennyire betonkavics, ezt azért tudom megmutatni, hogy például a polgármester hivatal előtt, ahol nem volt járás, és ugyanaz az anyag került oda, meg lehet nézni, ássuk meg, de bárhol az útnak a részét is, és a betonkavics minden frakcióját magában tartalmazza. Tehát a gömbölyű köveket, bizonyos kalibertől lefele, egészen a finom homok részig. Abban az esetben, amikor egy ilyen réteget megver az eső, és van rajta egy intenzív és nehéz autókat és magába foglaló forgalom, akkor a fizika törvényei szerint a nagyobb darab kavicsok lefele, a kisebb frakciók pedig a vízzel együtt keletkezett úgynevezett szuszpenzióban felfele jönnek. A homok, a legfinomabb frakció, az lett a tetején sáros. De nem földből, hanem homokból, tehát a betonkavics finom frakcióiból származó sár lett belőle. És valóban azokon a részeken, ahol lejtős is, az intenzív forgalom, a folyamatos csapadék ezeket kiszívta belőle és elhitte befele. De visszautasítom teljes egészében, mert ott láttuk, amikor meghozták az anyagot és elterítették, és mondom, ez most is meg lehet látni, hogy ez teljesen betonkavics. Miért kell betonkavics ide? Azért kell betonkavics, mert a terv ezt írta elő, és mi most nem fogjuk megváltoztatni a tervet, hogy nem törtkőből lesz az útnak az ágya, hanem a betonkavicsot összekeverik cementtel és más anyagokkal, kompaktálják, és abból egy úgynevezett stabilizált ballaszt ágy képződik. A stabilizált ballaszt ágy akkor, amikor elmúlnak ezek az idők és lehet dolgozni, akkor kikomplektálják azokat a részeket, ahol az esővíz kimosta, jön egy óriási gép, amely felmarja, belekeveri a cementet és a többi adalékanyagot, visszahelyezi, és a henger meghengerelik, és utána az időjárás függvényében, meg a anyag pillanatnyi víztartalmának a függvényében 2 és 4 napig nem lehet járni azon a sávon. Amiből lesz egy stabilizált ballaszt, ami gyakorlatilag egy gyenge betonréteg. Így kell ezt elképzelni. És a terv azt írja el, hogy utána jön 3 réteg aszfalt. Egy 10 cm-es durva, egy 1 cm-es kötő és egy 5 cm-es koptató réteg. Tehát akkor azzal együtt, amit összefoglalok, hogy mi volt és amit láttunk és mi lesz, a következő különbség. Volt 2 aszfalt réteg, ami körülbelül 11 cm vastag volt. Mondjuk 12. És alatta volt egy maximum 15 cm-es rész, amelynek a felső része mészkő volt, az alsó részében pedig voltak kövek és kavicsok. Ezt ha összeadjuk, 12 még 15, durván 27 cm-es alapról beszélünk.
Ezt azért tudjuk, mert hogy valószínűleg ön nem látott engem ott, de én minden alkalommal megnéztem ezt, minden egyes reggel és este az ásásokat, és azt is láttam, amikor az egyik sávot felásták, hogy a másiknál pontosan a szállény, tehát a felső aszfalt rétegtől az ásás aljáig tisztán látszott. Ezeket az anyagokat elhordtuk, a feltört beton és aszfalt darabokat a felső bányához külön raktároztuk, és az volt a szándékunk, hogy az alatt lévő kavicsos rétegből mezőutakat javítunk. Május folyamán meg is dédeleztünk, előkészítettünk ennek 2,5 km mezőutat bent a fúrosok felé. Utána, amikor megkezdődött ez az útjavítás, és az első verzió az volt az építőnek, hogy a utca tetejétől a bányád a sarkáig lezárja teljesen a forgalmat, hogy két sávon tudjon dolgozni, akkor a rendőrséggel együtt a forgalmat el akartuk terelni Felső-Rákoson keresztül Vargyas felé, és ezért ebből az anyagból, amelyik kavics kellett volna legyen, oda vittünk több autóval, hogy terítsük el, kiderült, hogy egyszerűen nincs benne kavics. Tehát aki azt mondja, hogy jó volt az a megtömörülött alap, az nem tudja, hogy mit beszél, mert egyáltalán nem volt jó. A tervező sem potyába írt elő tervet, és mi is láttuk gyakorlatilag. Tehát, még egyszer, a 12 plusz 15 körülbelül 27 cm-es útréteg helyett most lesz egy 20 plusz 20 plusz 22, tehát egy 62 cm-es teljesen új réteg, ami bőven több, mint a duplája annak, ami volt. Ezért az útért, mivel hogy minden alapot megnéztem reggel és este, tudom vállalni a felelősséget, hogy jó lesz. Nem egy, hanem több esztendő múlva is. 10 év múlva is jó lesz. Egyáltalán nem hasonlítható össze sem az apácai, sem pedig a vargyasi dolgokkal azért, mert hogy sem Apácán, sem Vargyason a falu között nem ásták ki az utat. Hanem csak felmarták az aszfaltot és onnantól csinálták, és Apácán hiába mondja, hogy ugyanez a kivitelező volt, egyáltalán nem, ez Finkodrónak, a másikor pedig Morálni útnak hívják. Tehát egyszer tervet kell nézni, tájékozódni kell, és egy picit hozzáértéssel kell rendelkezni a hozzászólás megvétel előtt. Én egyetértek azzal, hogy mindent meg lehet magyarázni. Azt nem mondtam, hogy a régi milyen volt, olyan volt, azt mondom, hogy ez nem jó. Viszont, ha ez, ahogy most van, ez betonkavics, akkor az építkezési vállalkozó hülyére rövidít magukat. Köszönöm. Még valakinek valamilyen hozzászólása, Péter? Én csak Szűk-Baróti utcákról szeretnék, már jeleztem többször. Kinti óvodatól egy kicsit kinnen van az a két kanális fedő. Azt valahogy meg kéne oldani, mert minap is majdnem baleset történt, főleg, hogy még csúszós is az út. És lett egy kisebb vödör, még nagyobb vödör a Bányász utca alsó fele és a Rózsák utca kereszteződésébe. Ahogy az idő megengedi, meg kérem, hogy azt jó lenne meg, mert igen, van egy parroktorzától, amelyik alacsonyan van az asztal. És a másik, a forgalmi táblák, tudom, hogy nem normális emberek csinálják, de nagyon élvezi valaki elforgatni őket, azokat közbe-közbe. Egyet megpróbáltam, de a szerszám nélkül nem tudtam visszakanyarítani a helyére, végignézni, hogy... Na persze, tehát minden hétvégén elforgatják, vannak ilyen előlegények. Visszaforgatni sajnos a rendőrség nagyon segítene, ha egyszer vagy egyáltalán nem is fognak forgatják, de sajnos az nem is. Köszönöm. Köszönöm szépen. Erre annyit szeretnék válaszolni, hogy a forgalmi tábláknál valószínűleg nem tudunk odaállítani mindegyik rendőrt vagy mi, viszont az aknafedőkkel a probléma az, hogy amikor a város 2015-ben aszfaltozta a Rózsák útját, akkor egyetlen aknafedőt sem hozott ki a tetejére, hanem kereken 39 aknát aszfaltoztak le, nem gondolva arra, hogy ott vizet, gázt, szennyvizet, esővizet vagy bármit meg kell nézni tőle. Tehát amikor elkészült a szép új aszfalt, egyetlen egy aknafedőt nem hoztak fel a tetejére. Az elmúlt években, amikor ki kellett zárni egy vizet, akkor nem tudtuk kizárni egy tömbházból, hanem ki kellett zárni az egész Rózsák ligetből. Amikor volt egy probléma, akkor nem lehetett megmondani, hogy két akna között van, hanem az, hogy ha valahol ebben a kilométerben van. Tehát ezek azt szokták mondani, a régi mulasztásnak hosszú az árnyéka, és ebben a pillanatban ez az árnyék vető ránk. Én ezt elfogadom, hogy így volt, de most már meg kéne oldani. Kettőről van szó, plusz az a gödör, ami...
még valakivel, hogyha nincsen, akkor a gyűlésbe fejezetlen nyilvánítva. Köszönöm szépen. Köszönöm a részvételt, kellemet